mesék könyvében, és meglátjuk, milyen barátságos világok várnak ránk. Figyeljünk, mert minden nap tele van barátokkal, kalanddal és nevetéssel. Készen álltok? Akkor nyissuk ki a mesekönyvet, és kezdjük a kalandot. Elsőként hangszereink életre kelnek, és együtt utazunk a magyar népmeség varázslatos világába. Egy igazán vicces és különleges történet következik a népmeség világában. Nézzük meg, ki lesz a legerősebb és ki segít a legjobban. All
és barátai ugranak a mesekönyvbe a félroldalban. Nézzük, ki szeret mézet, és ki a legjobb barát a 100 foltos pagonyban. Kicsi, de bátor barátok, akik mindig összefognak a kalandban, nézzük meg, hogyan élik a napjaikat. Ez a törp életrendje, Apraja falván boldog, minden törp szíve lelke. Jöjjetek csak ide, törpök, hallgassatok rám, Apraja falván ma is béke van, csodálatos világ. Ha együtt vagyunk, nincs mitől félni, senki sem tud minket megijeszteni. De törp apa, mintha zajt hallottam volna, ott a bokor megmozdult, vagy csak a szívem dugogott. Lehet, hogy csak egy mókus volt, vagy egy falevél, de ha hókusz-pókusz, hát attól minden törp fél. Én is hallottam valamit, vagy csak álmodtam tán. Felkelni se akartam, olyan jó volt az ágy. Ha veszedelem jön, szóljon valaki időben, mert pizsamába futni, az nem túl kényelmes, kérem. Ki nem állhatom ezt a zaj felfordulást, idegesít minden törp megmozdulása. Éppen pihentem volna, vagyis majdnem, de most már mérges vagyok, ha azt hiszem rendesen. Szerintem ez nagyon gyanús. Statisztikailag nézve ez nem lehet véletlen zaj most. Bár tudományosan bizonyított tény, hogy rengeteg zaj van az erdő mélyén. Ha hókusz-pók jön, az nagyon nem jó, mintha az ételben nem lenne só. Ha futni kell, én futok, de előbb eszem. Üres hassal menekülni, na azt már nem teszem. Ne féljetek, törpök, itt vagyok én, edzek vagyok, egy bármi ellenség. Hókusz-pók, jó rettegés, ugyan már egy izompacsirkának semmiség. Festettem volna egy szép képeget, de most minden több arca inkább fehér lett. Talán festek egy vidám képet hamar, hogy elfelejtsük ezt a furcsa zajt zűrzavar. Lehet csak tréfa az egész, egy kis nász megjegység, de a hókusz-pók az, abból lesz majd nagy meglepetés. Építek egy képet, aminek véd majd mi. Mondja, ügyi már rajzolja és a tár, ügyi hogy segít nekem, vagy inkább nem kéne. Véletlenül elejtettem a csavar, de biztosan meg lesz esté.
Mitől lesz a felfalva újra bátor és vidám világ? Hallgass csak vissza, táncoljunk, énekelve űzzük el a gondot.
gyerek, se nő, se férfi, senki itt a világon. Mi is az én titkos nagy álmom, jaj. Csúfoltak is fiatal eleget, meg talán azért is, mert nagyon is különböző a testvérük. Szelíd van, mint a bárány, félén, mint egy keskeviga, jammol, mint egy gorduló barát. Külsőre pontosan olyan belül, vagy mint a többi sárkány, belülben, mint egy kisegély. Apád régi sárkánysokás szerint elküldött téged, hogy számolj le az ellenségével, aki a húzatos földnél lakik. Te meg mit csináltál vele? 8 füvekkel meggyógyítottad, ezért küldtek el otthonról. Várhatókkal során egy gyönyörűséges jósabimbót, megláttál egy gyönyörűséges lepkét, még lélegzetet sem mertél venni, mert olyan szép volt. Azután csak azt követted, és észre sem vetted, hogy közben királyi favágókra, kőfejtőkre és marconas oldos katonákra is ráijesztettél. Így érkezett meg a híred a királyvához, ami a nagy virágos híd szélén, a krumplivárnak után a veteményes kert mellett állott. Hát, elég ütött kopott, megroljadozó, meg málott vakalatú volt. Egyetlen tornyán a szerkakas is úgy berosdásról, hogy csak minden szökőjében nyikorgott egyet. De azért vár volt, sőt, királyi vár, mert benne lakott a király, és ahol a király lakik, az a királyi vár. Az emberek reszkedtek már a hírektől is, azt hitték, hogy el akarod rabolni a király kisasszonyt. Az öreg király kihirdette, aki legyőz téged, annak adja a lánya feleségét, és a fele királyságát is. Hát az már te még messze jártál. A vidám fülű Kóbor királytól találkoztál éppen, akivel örök barátságot kötöttél. Együtt aztán izgalmas kalandokat vezettek. Hogy mindez pontosan hogyan történt? Mi történt a király kisasszonnyal? A vidám szívű Kóbor király fival? Süsüvel? Valamint mindazokkal, akiket itt még nem is említettünk? Megtudhatjátok, ha megnézitek a mesét. És végül egy igazi horgásztalan bárány, ahol a vízben meglepetések folynak meg.
Jövök gyorsan a horgászokhoz, hát ha nekem is leesik egy kicsi halacska. Fogtatok? Tudjátok, a macskák szeretik a halat. Kérdezem tőletek, hogy tudjátok-e, milyen nap van ma? Bizony, péntek 13. Emelje fel a kezét, akinek a péntek 13 szerencsét hoz. Jó édesanyám! Na, kérem, mentek el a kezét, reméljük, hogy ma szerencsés napja lesz. Kihúzzuk a számokat. Látom itt köztetek fekete macskákat, hisz a fekete macska szerencsét hoz. Futáss ide, aki fekete macskának költözött van. Gyere gyorsan! Fekete macska, gyere! Ó, gyere, bátran! Két kis csörgök, gyere! Ó, megvan a harmadik fekete macskán. Itt nincs? Gyere, várom. Jó, itt a negyedik. Jaj, de cuki kölykeim vannak. Jaj, de jó. Még egy ötödik macska. Szóval van egy fiú macskánk is, gyere! Kedves macskáim, megkérhetlek benneteket, kölykeim, hogy kihúzzátok az 5 nyerőszámot? Kezdjük a legkisebbel. Nyújj bele a dobozba, nyújj bele bátran. Még nincs benne regélfogó. Húzd ki. Megismered a számot? Ki tudod mondani? Mondd ki hangosan. 12. 21, jó? 21. Mit tudom, macska testvéremhez? Hol vagy macska testvérem, hogy van a részen? Jó, húzd ki ezt a következő nyerőszámon. 40. Nagyon ügyes. Pedig a rendetigek utoljára hagyja ki. De valami más alapban való, vagy a fehér tarka valami. Hát, hanyas számot húztad? 18. 18. Húzd az 5. számot. 25. Nagyon ügyes, és köszönöm a türelmedet, tehát így élik a hölgyekkel szemben. Akar bele jól. 3. És a 3 számban, rakjuk őket sorrendben. Gyere ilyen 18-ason. Jó. 25-ös. Gyere ide. Hopp. Ezek a csintalan golyók. A cica szeret játszani a golyókkal. Jaj, de jó volt egy kis játék. Na, akkor hangosan mondjuk be növekvő sorrendben a nyerőszámokat. 18. 21. 25. 40. Ki az, aki úgy érzi, hogy volt találata a lótószervényeken? Az